estét kívánok! A mai előadásomnak azt a címet adtuk, hogy a Biblia magyar szemben. Kérem, a Bibliával kapcsolatban az 1976-os Szentszék által kiadott Biblia lesz az alap. Tehát nem a saját kútfejemből fogok itt bizonyos dolgokat elmondani, hanem hivatkozni fogok, sőt, lesznek olyan részek, amikor idézni fogok a Bibliából. Kérem, előjáróban azt szeretném elmondani, hogy minden magyar olvassa el a Bibliát, és gondolkodjon el rajta, mert hogyha elolvassa és elgondolkodik, akkor százszorosan meg fogja erősíteni a magyarságát. Ugyanis a Biblia nagy részben velünk kapcsolatban rólunk szól, magyarokról, azaz a szkítákról. Kérem, a zsidó Biblia Ószövetsége és az Új Szövetsége is három dologból áll. Az egyik rész az egy lopott anyag, amit a mi őseinktől, a suméraktól loptak el, csak egy kicsit átalakítottak az ő szájuk íze szerint, ugyanis a mi népünk anyajogú nép, vagyis arámi, ár az népet, sokaságot jelent, az ám pedig anyát. Tehát mi arámi, arám népek vagyunk, vagyis anyajogúak. Ez kérem szépen többek között azt jelenti, hogy a mi népünknél nem kellett soha női egyenjogúságért küzdeni, mert nálunk a nők és a férfiak egyenjogúak voltak. Erre kérem a legősibb szavunk a bizonyíték, ami úgy szól, hogy feleség. Kérem, a feleség az azért feleség a magyaroknál, mert mindennek a fele az nőé, és a jogban ugyanolyan szerepe és ugyanolyan joga van, mint a férfinak. Ellentétben a sémi népekkel, így a zsidókkal is, akik a Bibliát átalakították, ugyebár úgy, majd elmondom később, hogy a férfi az úr. A sémi népeknél ezeket, gyakorlatilag ezeket a népeket úgy hívják, hogy arabok. Ár, az, mint mondta a nép, a tömeg, és az ab az apa, tehát apa jogú népek. Teljesen mások, mint mi vagyunk. Ezért aztán ők átalakították a sumérok, a mi őseink ősi bibliáját a saját szájuk íze szerint. Apa jogúra. Na kérem szépen, miről is van itt szó? A mi ősi Bibliánkban, tehát a Sumér Bibliában az ember teremtése úgy van leírva, hogy az ember, vagyis az Isten megteremtette az embert. Kérem, hasonlít ez a mi ember szavunkra, ugye? Áhet, ét írunk mostanában. De ha valaki visszanéz mondjuk 100 évvel ezelőttre, akkor a magyar nyelven az ember egy általános kifejezés, hát vonatkozik férfira, nőre és gyerekre is. Ugyanígy az őseinknél. Az ember az ugyanis azt jelenti, hogy az emő a nő, és bár a bárja. Tehát a Sumér Bibliába, a mi őseink Bibliájába Isten nem férfi teremtett Ádámat, hanem emberpárt.
Ez olyannyira így van, hogy már az 1976-os Bibliában is két teremtés történet van, mert tarthatatlan volt az, amit a zsidók leírtak, hogy megteremti Ádámot, és aztán kivette egyik oldalcsontját, és abból a nőt. Tehát persze náluk ez így van, mert náluk a nőnek nincs joga. Nőt állatnak tartják. Szóval, akkor, amikor megnézzük tovább a Bibliának a részeit, akkor tehát az első rész az egy lopott anyag, mint elmondtam. A második rész, az kérem szépen, illetve részek, az pedig nagy hazugságok tömkelege. Hogy milyenek, majd látni fogunk. A harmadik rész, az pedig a zsidók óhajtása. Az az óhajtása, hogy ők legyenek az egész világ urai, hogy leigázzák a többi népeket. Ez az óhajtásuk, ez az ő messianizmusuk. Kérem szépen. A Tóra 5 könyvből áll, amit tulajdonképpen Mózesnek tulajdonítanak, de nem Mózes írta, mert a Sanhedrin papjai írták Jézus előtt 600 és 540 között a babiloni fogságba, és ott szedték össze azt a sok hazugságot, amit ebbe beleírtak. Kérem szépen, az első könyv a Genezis, vagyis a teremtés történet, a második a kivonulás könyve, a harmadik a Léviták könyve, a negyedik a Számok könyve, és az ötödik a második törvénykönyv. Kérem, a Genezissel indítunk. Kérem, már ott kezdődik a hazugság, hogy az első embert Ádámnak keresztelik el a zsidók, amit nem nagy ésszel a madából csináltak, a madát fordították meg, mert a mada az tulajdonképpen nem más, mint a méd birodalom. És ebből aztán kikerekítették Ádámot. Kérem szépen, az első nagy húzásuk az a Káin és Ábel mese. Egy nagy mese. Miről van itt szó? Ugye elmondja a Biblia, hogy Káin fölművelő, hát valóban az, mert a neve is az, kérem szépen, ősi Sumér neve van, Káin. A Ká az kaput jelent, Sumérul. És az in pedig növény, lent. Tehát Káin nem más, mint a növények kapuja, vagyis növénytermelő. Az Ábel, az pedig, mint mondtam, Áb, az az apa, és az él, hát az ma is ugyanazt jelenti, amit 7000 évvel ezelőtt, aki él. Tehát az élő apa. Kérem szépen, mi ez a mese? Ez a mese az, hogy gyakorlatilag aki földműveléssel foglalkozik, az bűnös. Ez itt a lényeg. Tehát az öli meg Ábelt, holott az eredeti mesében ilyen nincsen, a mi ősi Bibliánkban ilyen nincsen, mert a mi ősi Bibliánkban a szövetség jelképe a fokos. És mit jelent a fokos? A földművelést, az életet és a védelmet. Az ő Bibliájukban pedig azt, hogy tulajdonképpen ők bűnösök, és ezért kizárják őket az édenkertből. Tehát ez a két filozófia között az óriási különbség. A mi Bibliánkban az van leírva, hogy az Isten szövetséget köt az emberrel azért, hogy az ember jól éljen. A zsidóknál pedig az van,
hogy az ember bűnös. Na kérem szépen. Nem akarom azt mondani, hogy nem tudom, hogy hallottak-e az illuminátusokról. Az illuminátusokat 1776-ban Adam Weishaupt hozta létre. Ez egy zsidó származású jezsuita páter volt, a Göttingeni Egyetemnek a professzora, aki a Rothschildok pénzén 4 év alatt csinálta meg, alakultak meg. Ezért a május 1-e a Nemzetközi Munkás Mozgalomnak a nagy ünnepe. Nem más, mint a zsidó-cionista bankároknak az ünnepe, csak ezt nem tudják az elbutított munkások. És még mások. De nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy az összes kommunista párt és ezekhez hasonló pártok zsidó vezetések voltak, és ezért ezek mindenütt üldözték a parasztot. Tessék megnézni. Mindenütt tönkretették a parasztokat. Oroszországban is, Magyarországon is, és másutt is, ahol hatalomra kerültek. Ugyanígy ugye csinálták a női egyenjogúságot, amire semmi, de semmi szükség nem volt ilyen formában. Na kérlek. És most ugorjunk egyet, és foglalkozzunk Ábrahámmal. Kérem, Ábrahámot eredetileg Ábrámnak hívták, ami szintén tiszta sumér név, mert Áb az az apa, mint mondtam, sumérú, a Rám az pedig mérték. Tehát az Ábrámnak a neve az apa mértéke. Azt szerint készült. Na, az első dolog, amit a Bibliában leírnak, az nem más, mint hogy ekkor még Ábrahám egy csetepatéba került egy szomszédes törzsel, és megnyerte ezt a csatát, aminek következtében Urusolyma kapuja elé járult, ezt most Jeruzsálemnek hívják. Urusolyma, vagy Hierosolyma, azt jelenti, hogy Sólyom város. Kérem, ez is mutatja, de más is, hogy Kánaán tiszta szkíta lakosságú volt, és Melkizedek, aki Urusolyma királya volt, pap királya még hozzá, az szkíta volt. És ez kijött Urusolyma kapuja elé, és még a zsidó Bibliába sem merték leírni, hogy ő áldozott, hanem azt írják, hogy kenyeret és bort mutatott be a magasságosnak. Pontosan így van leírva. Tehát nem merték azt mondani, hogy áldozott, kérdezében azért, mert a szkíták soha nem áldoztak. Mi, magyarok se. Soha, de soha nem áldoztunk. Mi lakomát ülünk, és áldomást iszunk. A kettő között óriási különbség van, ellentéte egymásnak. Miről szól az áldozat? Az áldozat arról szól, hogy leölnek egy állatot, vagy egy embert, mert a zsidóknál ember áldozat is volt, és azt fölteszik az oltárra, és elégetik, hogy a szálljon föl az Istenükhöz. Annak érdekében, hogy a jövőbe segítse őket. És miről szól az áldomás? Kérem, az áldomás az arról szól, először is, mikor csinálnak áldomást. Amikor már valami megtörtént. Előtte soha. Mert a szkíták, illetve a magyarok
akkor ittak áldomást és ültek lakomát, amikor valaki megszületett, tehát múlt idő, amikor valaki házasságot kötött, tehát múlt idő, amikor valaki meghalt a tol, múlt idő, és akkor, amikor valamilyen formába kötöttek egy egyességet, amikor már megkötötték. Tehát mindig utána, nem előtte. Ami azt jelentette, hogy az áldomásnál a lakomát saját maguk fogyasztották el, tehát nem az Istennek ajánlották föl, hanem ők ették meg, és erre ittak. Mi volt ez? Kérem, ez egy megköszönés volt. Megköszönték azt, hogy ez így sikerült. Az Istennek és maguknak. Tehát a kettő között óriási különbség van. Nézetkülönbség. Eszmei. Úgyhogy. Tehát gyakorlatilag ez a mi népünk és a sémi népek között a különbség. Tehát amikor Melchizedek kijött Sólyomváros kapuja elé, akkor eléje járult Ábrám, akkor még így hívták, és tizedet adott neki. Persze a Bibliában úgy írják le, hogy ő felajánlotta a jó bűnös fenét, mert hogy ő Melchizedeknek volt alárendelve. Mi az, hogy felajánlotta? Köteles volt. Na kérem szépen, ez az első húzás Ábrahámmal kapcsolatban. A második az az, amikor is Sárának nem lehetett gyereke, akkor még Sára Inak hívták, nem lehetett gyereke, ezért felajánlotta szolgáját Ábrahámnak, hogy hát csináljon már valamit. Sikerült is, és megszületett Izmael. Kérem, az Izmael név is eredeti sumér név, mert íz. Szóval tudni kell azt, hogy a sumérok két néven tisztelték az Istent. Az egyik az íz volt, mint a szánkban az íz. Ez azt jelentette náluk, hogy a láthatatlan, megfoghatatlan isteni erő. A másik az is. Ten, amelyik úgy nézett ki, mint mi, tehát megszemélyesítették. Ezt hívták Istennek. Az előző az íz volt. Tehát Izmaelnek a kifejezése, mert ez sumér kifejezés volt, ugyanis a sumérekről tudni kell, hogy két és három betű szavaik voltak. Tehát az íz az az Istent jelentette. A má, az pedig a mach, a nagy. Az én, az pedig él. Ma is. Tehát a nagy élő isteni lélek, így hívják Izmaelt. No, amikor megszületett Izmael, akkor az Isten a Tóra szerint szövetséget kötött Ábrahámmal, hogy megsokasítja Izmael utódait. Hát ez sikerült is, mert most 1 milliárd 200 millió vannak. Na kérem szépen, 13 évre rá arra kerekedett három férfiú, és elkezdtek beszélgetni Ábrámmal, még mindig Ábrámnak hívták. Végül bementek a sátorba, és ott elmondták, hogy Sárának, vagyis Sárainak fia fog születni. Ugye, mivel a zsidóknál, illetve a sémi népeknél a nőknek semmi keresni valója az ilyen beszélgetések között, ezért Sára kinn a sátoron kívül áldagált és hallgatózott, és amikor megtudta, hogy ő neki 90 éves korában gyereke fog születni, akkor elröhögte magát. Ezért hívják aztán Izsáknak,
a fiát, mert héber Jézsák nevetést jelent. Na kérem szépen, megszületett Jézsák. De előtte Isten fölhívta Ábrámot, még mielőtt megszületett volna Jézsák, hogy szövetséget köt vele, de ennek a szövetségnek az az ára, hogy metélkedni kell. A zsidók szerint ez így van. Hát ebben a dologban csak egy kis csúsztatás van, úgy is mondhatnám, hogy hazugság, mert a termékeny félhold népei ott, a sivatagban, mindegyik metélkedett, kérem szépen, nem véletlenül, mert a sivatagban nincs víz, és meg kell tisztítani azt a bizonyos valamit, mert különben belobban, és meg is lehet tőle halni. Ezért hozták ezt a rendeletet. Nem a zsidók, előttük már régen. Csak ők kisajátították maguknak, mint mindent, amit a későbbiekben látni fogunk. Na kérem szépen, megszületett aztán Izsák, és akkor kérem, Ábrahám istene az egy olyan Isten, hogy szíre-szóra szövetséget köt. Még egy szövetséget kötött, mondván, hogy megsokasítja Izsák fiait. Hát ez nem nagyon sikerült, mert most is csak 15 millióan vannak. Na kérem szépen, de hát ez egy ilyen Isten, ez minden szíre-szóra tud szövetséget kötni. Na kérem szépen, aztán eljött az idő, amikor már nagyobb bacskát vettek, tudni kell, hogy Izmael 13 évvel idősebb, mint Izsák, és akkor mivel ő ráfogták, hogy veri Izsákat, Izmaelit Izmael, elzavarták. Kérem szépen, ez a jelenet az, amelyik a zsidók és az arabok között kibékíthetetlen ellentétet szült. Ezt nem lehet föloldani. Most ugye a palesztinokkal van a veszekedés, soha nem lesz ott béke. Miért nem? Azért, mert a sémi népek, azok apajogú népek, ebbe pedig az tartozik bele, hogy az első szülötté minden jog. Az azt jelenti, hogy ha sokan vannak, ő a bíró, ővi a pallosjog is. Na kérem, ezen megy itt most a zene, mert ugyanis az arabok azt mondják, hogy hát Izmael az első szület. Hát 13 évvel hamarabb született, mint Izsák. Természetes, hogy ő az első szület. Zsidók meg azt mondják, hogy nem. Izsák az első szület, mert Izsák Sárától született. És erre hoztak a zsidók egy olyan törvényt, hogy az a zsidó, akinek az anyja zsidó. Csak hát az a baj, hogyha végignézzük az Ószövetség leszármazási listáját, akkor egyetlen egy férfinak a felesége se volt zsidó. Mint hettita volt, vagy hivita, vagy egyéb. Na itt a probléma. Hát a legnagyobb királyok is háromnegyed részben nem zsidó. Majd elmondom, hogy miért. Tehát itt tartottunk. És akkor most jön az a része Ábrahámnak, illetve most már Ábrahámnak hívják, mert ugye megmetélkedett, és leírják a Bibliába is, hogy amit Isten elvett tőle onnan lentről, az beletette a nevébe, azt a hámot. És így lett, hogy Ábrahám, és nem Ábrám. Na kérem szépen, és akkor Isten a Biblia szerint próbálta teszi Ábrahámot, miszerint azt mondja neki, hogy öld meg a fiadat és áldozd föl nekem. No hát ez egy szépen elkerekített mese,
ami tulajdonképpen egy jelkép, amivel a zsidókat felhívják arra, hogy a szkítákat pusztítsák el. Miért? Hát azért kérem, mert ugye a vége ennek az, hogy nem Izsákat öli meg Ábrahám, hanem a bokorba fönnakad egy kos, és azt teszi föl, megöli és teszi föl az oltára. Na, kérem szépen, hát egyszerű emberek azt mondják, jó, hát kos. Igen, ám csak az a baj, hogy ez a kos, a kosoknak a jelképe, és nem a kusitáknak, kérem szépen, jól meg kell jegyezni, minden óbetű szavunkat óbetűvel képeztek le később, így például a pártosokat is pártusoknak mondták, aztán a Dávidnak a főemberét, ugye, akit Úriásnak mondanak, de nem Úriás volt, ő óriás volt, már csak azért is, mert a legnagyobb volt az összes között. És az ő feleségét szerette el, aztán a drága látos, akitől születik a fia, Salamon, és ez a nő, kérem szépen, Hettita volt. És már gyakorlatilag ő is félig Hettita volt. Tehát ez azt jelenti, hogy a kost ölték meg. A kost kellett megölni azért, mert fölhívták a zsidók figyelmét egy ilyen képben arra, hogy a szkíták, az ellenségek, őket kell kilőni. Kérem szépen, ezt ugye már elfelejtik a zsidó keresztény papok elmagyarázni, pedig ez a lényeg. Mondok egy kis ízelítőt. Annak idején a British Múzeumba vitték el úrvárosából azt a bizonyos 1 méter 70 cm magas, ezt adják közre, kos szobrot, ami aranyból készült, úrvárosába. Tehát gyakorlatilag Nimród idejébe, a mi nagy királyunk idejébe készült ez a szobor, mert ez volt a jelképe a kosoknak. Kérem, ez egy rackajuk, tessék megnézni. Tehát erről van szó. Ezt kellett kivégezni. Na kérem szépen, akkor térjünk rá Jákob dolgaira. Ugye azon kívül, hogy Jákob ez egy lopós gyerek volt, ugye, mert ellopta az első szülöttséget a bátyjától, azon kívül sok minden mást is csinált, ölt, rabolt, egyebek, de aztán elment egy kicsit, ugye Lábán felé, Lábánról annyit kell tudni, hogy ő is hettita, tehát ez azt jelenti, hogy Jákobnak mind a két felesége hettita volt, de közben lefeküdt, ugye látta a vajtorját, és aztán megküzdött valakivel, akiről kiderült a zsidó Biblia szerint, hogy az Isten. És amikor nem bírtak egymással, akkor az Isten azt mondta neki, hogy téged ezután Izraelnek fognak nevezni, mert hogy Istennel harcoltál. Na hát itt van a probléma, ezek a drága látos Sanhedrini papok ottan Babilonban nem tudták értelmesen lefordítani a sumér szövegeket, és ezért írták le ezt a maraságot. Ugyanis egyszer Izraelnek sohasem hívták a zsidókat, mert Izraelnek a Kánaánban lakó szkíta népeket hívták. Hogy miért, majd elmondom. Másodszor
ilyen szépen. Az Izrael, az szintén egy sumér kifejezés, azért mondom, hogy kifejezés, mert három sumér szóból áll. Az első szó az íz, mint már mondtam, az Isten. A rá kérem, az ragyogás. Ugyanez a rá van a fáraó megnevezésben, csak azt tudni kell, hogy eredetileg a fáraót nem fáraónak hívták, hanem páraónak. Mert kérem szépen a pá, az az atyát jelenti, innen lopták egyébként a latinok a pátert. Mint ahogy a má az anyát jelenti, és a mátert is onnan lopták. Na kérem szépen. Tehát a fáraó az tulajdonképpen az atya ragyogása, vagyis az Isten földi helytartója, hiszen Istenként tisztelték a fáraót. Na hát, tehát a második szó az a rá, a harmadik meg az év. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy ezt a népet, amelyik a Kánaánban lakott, az élő Isten ragyogásának hívták, és nem a zsidókat. Ők lopták el tőlük. Na kérem szépen, és hol laktak ezek? Hát a zsidó keresztény Bibliában, Kánaánban. De hát ezt eredetileg nem Kánaánnak hívták, kérem. Ezt eredetileg Kánaánnak hívták, ahol a Ká az a kapu, sumérul, és An az az ég. És ugyanúgy, mint a magyarban. Mert a magyarban is kétféle többeszám van, van a K-val végződő többeszám, és az, amikor megkettőzik azt a bizonyos szót, hát itt ez történik, Kánaán, amiből lett a Kánaán. A Kánaán azt jelenti, hogy az egek kapuja. Vagyis az élő Isten ragyogása nevű nép, azok a szkíta őseink, akik ott laktak, azok az egek kapujában laktak. Így hívták a Földet. Egyszerű. Na kérem szépen, aztán amikor a zsidók betörtek Kánaánba, mert azért azt tudni kell, hogy sokáig mozogtak ők a sivatagba, sőt csak ott mozogtak, mert soha nem jártak Egyiptomba, kérem. Soha a büdös életben nem jártak Egyiptomba. Akkor, amikor 1967-ben elfoglalták a gázai övezetet, amit a Bibliában Gózen földjének hívtak, ahol is állítólag ott voltak a zsidók, kérem szépen egy kicsi fityma töredéket se találtak, pedig centiméterről centiméterre föltúrták. Ma már a zsidó tudósok is elismerik, hogy soha nem jártak Egyiptomba. Ezt én egy zsidó professzortól hallottam a saját fülemmel 2002-ben, aki eredetileg egy lengyel zsidó gyerek volt, de aztán kiment Izraelbe, ő mondta el, saját fülemmel hallottam. Kérem szépen, soha nem jártak Egyiptomba, viszont mindig be akartak törni oda. Mert Egyiptom nagyon gazdag volt. Ők viszont nem voltak mások, mint sivatagi rablók. Az volt a nevük, hogy habiruk, háborúzók, héberek. Tessék megnézni az ősi írásokat. Habiruknak hívták őket. Mindig be akartak menni. Aztán, így aztán, ugye Babilonban leírták, hogy ők ott voltak. Persze. Szerettek volna ott lenni. Egyébként is tudni kell, hogy ennek az egész területnek, tehát amit termékeny félholdnak hívnak egyébként,
az ura ebben az időben az egyiptomi fáraó volt. 19 ezer harcosa volt ennek a fáraónak, és uralta, úgy is mondhatjuk, hogy az egész Közel-Keletet. Rettenetes, hatalmas úr volt. Ott nem lehetett bemenni, mert olyan határőrizet volt, hogy még véletlenül se tudtak volna oda bemenni. Akartak volna akkor se, de megcsinálták, hogy ne akarjanak. Nem tudom, hogy beszéltem már ugye a kettős háromságról. Még nem. A mi népünknél a Szent Háromság az nem úgy nézett ki eredendően, mint ahogy most itt a zsidó keresztényeknél, hogy Atya, Fiú, Szentlélek. Kérem szépen, mivel mi anyajogú nép voltunk, nekünk a Szent Háromságunk az Atya, Anya, Gyerek. Mert a mi népünknek a hitjelképe az úgy nézett ki, hogy két háromszög volt egymásba téve. Itt mutatom, tehát így nézett ki. Innen lopták a zsidók egyébként a hat ágú csillagot. Csak hát ők nem tudták, hogy miről van szó. Ez a mi népünk, a mi őseink hitjelképe volt, egészen az igazi magyaroknak máig is, de tudni kell, hogy amikor Árpád apánk visszajött a Kárpát-medencébe, az ősi hazába, nekik is ez volt a hitjelképük, és ők egészen másképp vetettek keresztet, mint mi most. Illetve én nem, mert... Szóval, arról van szó, hogy ez a hitjelkép azt fejezi ki, hogy amilyen az összetétel a mennyekben, kérem, nem az égben, a mennyekben, mert a mennyek nem egyenlő az éggel, ez egy elképzelt ország, olyan a Földön is, apa, anya, gyerek, család. Tehát amilyen a mennyben, olyan a Földön is. Ezt jelentette a két háromszög egymásban. Mit jelentett középen a nap? Mert középen a nap van. Az eredeti egyébként így néz ki, kőbe vésve. Azt jelentette a nap, hogy a mi őseink nem a napot imádták, kérem, ez nagy tévedés. A napot tisztelték, és a mögötte lévő isteni erőt, mert tudták már akkor, hogy a nap az, amely létrehozta a Földön az életet, és az, ami fönntartja. És alatta van a félhold. Tehát alatta a félhold van. Mit jelent? A félhold nem jelent mást, mint a nagy boldogasszony. A Föld szülőjét. Tehát ez a mi hitjelképünk, és a mai napig is a magyaroké ez. Úgyhogy nem tévesztendő össze a mai zsidó keresztényeknek az Atya, Fiú, Szentléletével, mert ezek buzik. Így csak férfiak léteznek. Ha úgy látszik, az ő teremtés történetük szerint magából indult ki az Isten, és szülte meg a világot. Kérem, a józsefi dolgok azok mesék. Hát az, nem voltak Egyiptomban,
a zsidók egyáltalán nem voltak. És most nézzük meg, hogy mit tudunk Mózesről. Na kérem szépen, ugye úgy kezdődik a mózesi mese, hogy a Nílus vizén nádkosárba megtalálták, és akkor oda került a fáraóhoz. Ez egy nagyon szép lírai leírás, csak két hibája van. Az egyik hibája az, hogy amikor a sumérököt az akkádok legyűrték, akkor az első királyokat Sárgonnak hívták. És erről a Sárgonról ugyanezt írták le 1700 évvel azelőtt, mielőtt a Bibliát leírták volna, amit Mózesről. Őt is nádkosárba találták, igaz, nem a Níluson, hanem az Eufráteszen. Érdekes, mi? De hát ez is lopott volt, mert 1000 évvel a sumérok már leírták ugyanezt. Tehát 2700 évvel a mózesi mese előtt már ez megvolt. Hát innen lopták a zsidók. Na kérem szépen, aztán mi történt? Ugye Mózes fölnövekedett, aztán csinált valami disznóságot, megölt ott egy embert, ugye, és akkor el kellett neki bújdosni ki a pusztába, és akkor elkerült oda a hegy alá, ahol meglátta az égő csipke borkot, ami állítólag nem akart elégni. Aztán találkozott Isten a Sínai hegyen, dörgés és villámlás között, és aztán meg, amikor kivezette állítólag a népét Egyiptomból, akkor égő lángoszlop vitte őket ide-oda. Hát ez egy nagyon szép kép, csak egy kis baja van. Az a baja, hogy ez a Jahvé nevű Isten, ez egy tűzisten volt, az összes ott lévő népnek a tűzistene, amit aztán a zsidók törzsi istenükkék kisajátítottak. Hoppá, hát megint csak loptak. Na kérem szépen, az egyiptomi 10 csapás. Na ezek valóban megtörténtek, csak nem ott és akkor. A sumér Bibliában le van írva, a különböző századok folyamán egyszer-egyszer előkerültek, ők meg szépen csokorba összezették, mint a margarétát. A rendes gyerekek ezek. Ijeszgetni tudnak. Na kérem szépen, most idézni fogok, mert ezt nem lehet elmondani csak úgy. Állítólag az Isten, mármint az ő Istenük, Jahvé megparancsolta nekik, hogy foglalják el az ígéret földjét, vagyis Kánaán. No persze, azt tudni kell, hogy Egyiptomon kívül Kánaán volt az a terület, ahol elég jó termések voltak, és ezért fájt nekik a foguk rá. És akkor a következőket mondja nekik az Isten. Ez a Ószövetség második könyv, a kivonulás. 23. vers. Utasítás Kánaán elfoglalására. Ellensége leszek ellenségeidnek, és szorongatni fogom azokat, akik téged szorongatnak. Akkor angyalom előtted fog járni, elvezet az amoritákhoz, hetitákhoz, perezitákhoz, kánaániakhoz, hivitákhoz, és kiírtom őket. Ezek mind szkíta népek voltak, ezek a kánaánita népek. Előre félelmet keltek irántad, és zűrzavart támasztok azokba a népekbe, ahová mégy, és megfutamítom előtted ellenségeidet, darazsakat küldök előtted, hogy a hivitákat, kánaániakat, hetitákat előzzék előled. De nem, és most jön az érdekesség, de nem űzöm el őket egyetlen év alatt, mert akkor az ország pusztasággá válni, s a vadállatok a te károdra elszaporodnának.
csak lépésről lépésre üzemel őket előled, amíg eléggé elszaporodsz, hogy az országot birtokba vegyed. Ezeknek nem volt államszervezetük, ezek ilyen rabobanda volt, semmit nem csináltak, le akarták aratni azt, amit mások dolgoznak. Na kérem szépen, megyünk tovább, de aztán a végén elmondom, hogy mi lett. Azt mondja, parancsa továbbvonulásra. Indulj el te és a nép, amelyet kihoztál Egyiptomból, és vonulj arra a földre, amelyet Ábrahámnak, Izsáknak és Jákobnak ígértem meg esküvel. Utódaidnak adom, elküldöm előtted angyalomat, és előzöm előled a kánaániakat, az amoritákat, a hetitákat, a perezitákat, a hivitákat, a jebuzitákat. Aztán jön a szövetség megújítása. Figyelj arra, amit most parancsolok neked. Nézd, előzöm előled amoritákat, kánaániakat, hetitákat, perezitákat, hivitákat, jebuzitákat. Óvakodj abból, hogy szövetséget kös annak a földnek a lakóival, amelyre bevonulsz. Csapda lesznek számodra, ha majd közöttük élsz, inkább rombold le oltáraikat, zúzd szét emlékköveiket és pusztítsd el szentélyeiket. Kérem, ma is a cionista zsidóknál az a regula, hogy nem lehet más népekkel összevegyülni. Kérem, csak más népeket vegyítenek össze. Nem véletlenül, kérem szépen, mert ugyanis az a bizonyos intelmek, amit Szent István királynak tulajdonítanak, állítólag ezt Imre hercegnek írta, persze ez nem így volt, mert ezt a zsidó keresztény papok fabrikálták akkor, amikor már szegény Imre herceg már régen meghalt, és azt találták leírni, hogy gyenge és erőtlen az egyerkölcs és az egynyelvű ország. Ennél nagyobb hazugságot még nem láttam. De azt hiszem önök sem. Az nem igaz. A pozsonyi csatát azért nyertük meg, kérem, mert a magyarság egységes volt, és magyar vezetője volt. Ezt a hazugságot, amit itt leírtak a zsidó keresztény papok, annak érdekében, hogy ezt Szent István íratta le, kérem szépen, ez a világ legnagyobb hazugsága. És akkor most nézzük meg, hogy mit mond még tovább, ez a drágalátos Isten a zsidóknak. Azt mondja, elhullott állatokat ne egyetek, de a városodban lakó idegeneknek odaadhatod. Ők megehetik, vagy add el teljesed idegennek. Szép gyerekek ezek, ugye? És akkor most jön a várostromol. Ha felvonulsz valamely város ellen, hogy megvostromolt, először ajánl fel békét, és most jön a poén, ha elfogadja, megnyitja kapuit, az egész nép, amely lakja, fizessen adót, és legyen a szolgád. Rendes, mi? Ha visszautasítja a békét, fölveszi a harcot, aztán ostromat indítasz, és az Úr a te Istenet hatalmatba adja minden férfit hány kardérre, az asszonyokat és a gyermekeket, azonban a jószágot, mindazt, ami csak van a városban, összes értéket ezt zsákmányul, élvezd ellenségeid javait, amelyeket az Úr a te Istenet ad neked. E népek városaiba, amelyeket az Úr a te Istened örökségül ad neked, egyetlen lelket sem hagyj életbe. Rajtuk töltsd be az átkot mindenképpen. És hetiták, stb. Stb. Na kérem szépen, ez a zsidók istene. No szerencsére azért nem egészen így történt Kánaán elfoglalása, mert ebből csak a júdeai részt sikerült elfoglalni, a többit nem nagyon, egyébként azt a részt hívták később is Izraelnek, mert ott még a szamaritánusok értek, kérem, a szamaritánusok eredeti szkíták, és utána fönt pedig az oda telepített galileaiak,
Egyébként nem Galileának hívták ezt a területet, hanem El Giyomnak, vagy Galil Hai Goyimnak, vagyis a golyok országának. Ezt a zsidók hívták így. Meg is kérdezik, mikor Jézus bevonul Jeruzsálembe, hogy Galileából jön a Mesiás. Mert jól tudták a zsidók, hogy ő nem zsidó. Nem voltak azok azért annyira hülyék, mint amennyire itt elmondják a papok. Kérem szépen, és most nézzünk egy kis érdekességet a Szálmok könyvéből. Na, mikor kivonultak állítólag Egyiptomból, ahol sohasem voltak, akkor Isten megparancsolja Mózesnek, hogy számolják össze, hogy hány harcosuk van. Na kérem szépen, ez aztán a bűvész mutatvány. Összeszámolták. Átlagosan törzsenként 50 ezer harcosuk volt. Emlékeztetem önöket arra, hogy amikor Árpádék visszajöttek az ősi hazába, akkor egy törzs 50 ezer emberből állt. És az 50 ezer emberből 10 ezer volt a harcos, vagyis egy tuma. No, hát ő náluk törzsenként 50 ezer harcos volt, végül is 603 ezer harcos számoltak össze. Na most kérem szépen, vannak statisztikusok, nem én nem vagyok statisztikus, én villamosmérnök vagyok, kérem szépen, megállapították, hogy egy népnek a 20%-a lehet harcos. 20. Mert vannak öregek, nők, gyerekek, betegek, stb. Ez azt jelenti, hogy amikor a zsidók kivonultak Egyiptomból, ő szerintük, mert hogy ott nem voltak, akkor 3 millióan jöttek el. Hát ugye 5-ször, 6 az 30. Na, itt van egy kis probléma. A probléma az, hogy ebben az időben Egyiptom ennek a résznek, hogy úgy mondjam, a Közel-Keletnek a teljes ura volt, olyan ura, hogy senki más nem szólalhatott meg. Kérem szépen, és az egész Egyiptomnak 3 millió lakosa volt. És 19 ezer harcosa. És ez egy nagy hatalom volt, kérem. Egy olyan nagy hatalom, amely teljesen birtokolta ezt a részt. Hogy is van ez? Ők a 600 ezer harcosukkal elfutottak az egyiptomi fáraó 19 ezer harcos ellen. Jé, érdekes. Kérem szépen, ez az egész egy nagy hazugság, úgy ahogy van. Mert nem voltak Egyiptomban, ők csak itt össze-vissza hazudoztak mindent. És a nagyra vágyásuk az rettenetes. Hát arról nem beszélve, hogy ugye leírják, hogy Jerikó felől mentek be Júdába, és akkor 7 napon keresztül mentek körül Jerikó körül, aztán a 7. napon megfújták a trombitákat, és összeomlott minden. Hát könnyű volt nekik, megmondom őszintén, mert Jerikó mától 9000 évvel ezelőtt volt város, és amikor ők teszik az ottani jelenlétüket, akkor Jerikó a földdel egyenlővé volt már téve. Nem volt. Ezt nem én mondom, hanem azok a történészek, akik megállapították. Hát így könnyű összeomlasztani valamit. Na kérem szépen, és akkor nézzük meg, amit már meséltem, illetve mondtam, a családfákat. Na kérem szépen. Izsák felesége Rebeka az arámi Betuel lánya volt. Hoppá! Jákob és Ézsau félbérek. Jákob felesége Leó és Ráhel az aramita, arámi Lábán lányai voltak. Érdekes, mi? De hát az a zsidó, akinek a anyja zsidó. Kérem szépen, Rút könyvében le van írva,
hogy Jákob szintén aramitától született. Sámuel könyvében Dávid bűne, ugye Dávidnak a hetita Eliam lányától született Betsebától született, ugye, az Úriás feleségétől, Salamon. Egyébként a Salamon neve is eredeti sumér. A Salamon az azt jelenti, hogy égbe látó arcú. Hoppa. Mert hogy abban az időben a hébereknek erre nem volt szabad. Tehát az, hogy az a zsidó, akinek az anyja zsidó, az nem áll meg. Minden nagy emberük félvér, vagy már teljesen nem zsidó. Na kérem szépen, ennyit akartam az Ószövetségről elmondani, most áttérünk az Új Szövetségre. Bírják még? Na kérem szépen. Tudni kell, hogy nem 4 evangéliumban, hanem 86. Csak ezt a 4-et választották ki a nikeai zsinaton, mert úgy gondolták, hogy ez lesz az ő alapjuk. Na kérem szépen, a 4 evangélista közül 3 zsidó és 1 szkíta. Nehogy azt higgyék, hogy a Máté, az a Máté, aki Jézusnak a tanítvány, dehogy is. Ha az a Máté lett volna, akkor Jézus szavait tolmácsolta volna. De ez a Máté nem látta Jézust, meg a másik kettőse, tehát Máté, Márk és Lukács, egyik se látta Jézust közelről, nem hallotta, nem is ismerte. Ők bizonyos elbeszélésekből írták az evangéliumaikat. Kérem szépen, ha megnézik ezt a 3 evangéliumot, majdnem szóról-szóról ugyanaz. Csak az egyik kicsit hosszabb, másik kicsit rövidebb. És benne van a zsidó mentalitás. Hogy mennyire, meg fogjuk látni. Kérem szépen, ezt a 3-at úgy is hívják, hogy szinoptikusok. Mert ugyanazt írják. János viszont kérem, ő a szeretett tanítvány. Ő állandóan Jézus mellett van, állandóan hallja Jézust, látja Jézust, hogy mit csinál, és azt írja le méghozzá az ő evangéliumában, kérem, olyan pontossággal, hogy szinte elénk látszik, hogy mi történik, főleg az utolsó vacsorának a leírásában, de a többibe is. Kérem szépen, most föl fogom olvasni az első 3-nak az evangéliumait, különös tekintettel bizonyos dolgokra. És aztán összehasonlítjuk ezt a Jánosival. És meg fogjuk látni, hogy micsoda hazugságokat követtek el ezek itt 3. Hát azt már megemlítettem, hogy gyakorlatilag Galilea az a golyok földje. Tehát ott a galileaiak élnek, akik nem zsidók, nem zsidó fajúak, de zsidó vallásúak. Miért kérem? Azért, mert Jézus előtt 160 és 140 között a Sanhedrin fölbújtására a makkabeusok fölkeltek. Eredetileg minden úgynevezett pogány ellen, de gyakorlatilag az ott élő szkíták ellen. Mert még voltak ám ott szkíták, mert a zsidók csak gyakorlatilag Júdeát foglalták el. A többit nem. És megkezdték azt, hogy zsidó hitre térítették ezeket az embereket,
De a szamaritánusokat nem sikerült kérni. Ezért gyűlölték a zsidók nagyon a szamaritánusokat. És nem véletlen az, hogy Jézus az irgalmas szamaritánus példameszédét mondja el. A galileaiaknak nagy részét sikerült zsidó hitnek téríteni, de ezek is csak azért értek át, hogy nehogy leöldösség őket. Tehát gyakorlatilag nem. Úgy képzeljük el, hogy északon van Galilea, középen van Szamaria, és délen van Júdea. Most, hogyha megnézzük az új szövetséget, Jézus és a tanítványai minden húsvétkor lemennek Júdeába, a Salamon templomába. Kérem, ezt úgy hívják, hogy Salamon temploma, de nem a Salamoné, mert a Salamon templomát, az eredetit, az asszírok 600-ban földig lerombolják. És amikor a zsidók egy része visszatér a babiloni fogságból, akkor újraépítik ezt, hasonló lesz a Salamon templomához, de nem az eredeti, ez csak egy másolat. De úgy hívják, hogy Salamon templom. Na kérem szépen, ide mennek le a zsidók imádkozni. Most akkor tulajdonképpen mi a helyzet? Hát az a helyzet, hogy a Galilea, Szamaria és Júdea végeredményben két nagyhatalom között van. A római birodalom és a pártus birodalom között. És Galilea és Szamaria nagyon hosszú ideig a pártus birodalomhoz tartozik. Csak Júdea tartozik a rómaiakhoz. Ez még akkor is így van, amikor az úgynevezett Saul-i megtérés létezik, ami egyáltalán nem az. És akkor ezen a helyen történnek a Jézussal kapcsolatos dolgok. Hát először is azt mondja a Biblia, hogy Jézus Betlehembe született. Valóban Betlehembe, csak nem abba a Betlehembe, ahol most itt oda járnak, mert azt a Betlehemet akkor még Betlehemnek hívták, kérem. Azt a Betlehemet, ahol született, Názárettől északra, a táborhelytől észak-nyugatra, az Betlehemnek, a szűz otthonának hívták, kérem szépen, és Betlehemnek nevezték. Tehát ő ott született, méghozzá a palotában, és nem Jászóban. Hát ez az egyik nagy hazugság. A másik pedig az, hogy Jézus nem a mostani időszámítás 0. évében született, hanem 7 évvel korábban, kérem szépen, és nem decemberben, hanem augusztusban. Hát ezt megállapították tudósok, kérem szépen, méghozzá a Szaturnusz, az Uránusz és a Jupiter együttállásából. Ezt egyébként Kepler állapította meg annak idején, de azóta már többen. Úgyhogy ott semmiféle összeírás nem volt, amiről itt a Biblia beszél, hogy azért kellett lemenni, mert összeírták a család a jó fenéket. Nem volt semmiféle összeírás. Jézus ott született 7 évvel korábban, mint ahogy most tudják. Ez azt jelenti, hogy Jézus nem 33 éves korába került a keresztre, hanem 40 éves korába. Aztán, ugye, azt írja a Biblia, hogy a napkeleti bölcsek meglátogatták Jézust. Kérem szépen már nagyon régen várták, mert a Szippári, ez egyébként a pártus birodalom központjában létező város volt, ahol hatalmas csillagvizsgálók voltak, mert ugyanis a magosok és nem mágusok, azok papok voltak ugyan, de tudós papok, kérem szépen,
nem olyanok, mint a zsidók, akik hogy rákényszerítették a népre a vallást, ott szabad vallásgyakorlás volt, kérem, de hatalmas tudással rendelkeztek. És ők állapították meg, hogy mikor születik Jézus és hol. És el is mentek oda. És az a mese, hogy ugye a drágalátos királyuk lemészárolta a gyerekeket, ez egy szintén egy hazugság, mert ugyanis az úgynevezett szent család nem Egyiptomba ment. Hát miért ment volna Egyiptomba északról át Júdeán, amikor közel volt a pártos birodalom? Dehogy ment oda. A jó fenét. Egyébként azért erőltetik a mostani Betlehemet, mert ők azt mondják, hogy Dávidtól származik Jézus, és Dávid itt legeltette a juhait annak idején. Tehát mindenféleképpen oda kellett tenni. Ahogy fogjuk látni, még a zsidó evangelistáknál is az történik, hogy Jézus megtagadja, hogy Dávidtól származott volna. Tehát ő azt mondja, hogy nem Dávidtól származik, hiszen majd pontosan megnézzük, hogy hogyan, de azt mondja, hogy ha ő az ura, akkor hogy származhatott tőle? Jó, mi? Kérem szépen, még valamit kell tudni. Az Ószövetség a galileaiakról azt írja, hogy ezek állandóan edzik önmagukat, tehát állandóan edzik önmagukat, és kardot hordanak. Ezt így írja le az Ószövetség. A zsidó civilek nem hordtak kardot. De a szkíták igen. Tehát Jézus tanítványai is hordtak kardot. Mindegyik. Ugyanis tudni kell, hogy Jézus tanítványai közül 11 szkíta volt, a 12. volt zsidó, akinek két neve van. Iskariót, Júdás. A többinek csak egy. Az mi szkíta volt? Ő zsidó volt. Mert kérem, tévedések elkerülése véget, az Iskariot nem azt jelenti, hogy onnan, ott született és onnan való. Az Iskariot héberül azt jelenti, hogy áruló. Tehát áruló Júdás. Úgyhogy nem kell abba a hitbe leledzeni, hogy ő Iskarióti. A másik, amit tisztáznunk kell, az a zsinagógák kérdése. Mert nagyon sok helyen azt írják le, hogy Jézus zsinagógában tanított. Hát ez egy nagy hazugság, mert néhány helyen azért kibukik, hogy ő a hegyen tanított, a tavon tanított, a pusztában tanított, de ez a zsinagóga azért terjedt el, mert később, amikor már nem egy templomuk volt a zsidóknak, a jeruzsálemi, hanem szétszórták őket, mert ugye 70-ben porig lerombolták Jeruzsálemet és a körötte lévő helységeket, és akkor szétszórták a zsidókat, és a második századtól kezdtek templomokat építeni ott, ahol letelepedtek. És ezeket elkezdték zsinagógának nevezni. De a zsinagóga nem azt jelenti, hogy templom, kérem. A zsinagóga egy görög szó, ami azt jelenti, hogy gyülekezet. Tehát amikor Jézus a zsinagógában tanított az evangéliumok szerint, akkor nem bent egy helységbe, hanem a gyülekezetnek tanított, kérem. Ez is egy mellébeszélés. Mert a mostani népek nem tudják, hogy az micsoda. Hát meg lehet vezetni őket. Na kérem szépen, akkor térjünk át az evangéliumokra. Nézzük meg Máté evangéliumot.
mondja, hogy negyedik vers, az ellenség szeretete. Én pedig azt mondom nektek, szeressétek ellenségeiteket, imádkozzatok üldözőitekért. Jó, mi? És ugyanakkor a nyolcadik versben azt írja, ez az egyén, ez a bizonyos Máté, hogy azt mondja Jézus, hogy irgalmasságot akarok, nem áldozatot. A tizedik versben pedig azt írja, hogy pogányokhoz vívő utakra ne térjetek rá, és a szamariaiak városaiba ne menjetek be. Ezt írja Máté. Érdekes lesz majd aztán, hogy mit ír János. És akkor most jön a nagy durranás. Tizedik vers. Ne gondoljátok, hogy békét jöttem hozni a földre. Nem békét jöttem hozni, hanem kardot. Azért jöttem, hogy szembeállítsam az embert az apjával, a leányt az anyjával, menyet az anyósával. Az embernek a tulajdon családja lesz az ellensége. Állítólag ezt Jézus mondta. Hát ő szerint. És akkor azt mondja, hogy mikor beért Jeruzsálembe, egész város izgalomba jött, kihez kérdezték, ez Jézus prófita a galileai Názáretből, felelte a nép. És akkor most jön egy eredeti zsidó húzás. Az út mentén látott egy fügefát, oda ment, nem látott rajta egyebet, csak levelet, erre így szólt. Ne teremjen rajta gyümölcs, soha többé. Magyarul megátkozta az fügefát azért, mert nem volt rajta füge. Na hát az átok, az egy zsidó húzás. És akkor azt mondja, a fő parancs, szeresd uradat Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből. Szeresd embertársadatot, mint saját magadat. Na és itt jön, ami egyébként mind a háromnál megvan, hogy a Mesiás Dávid fia, ez az, amit mondtam, mind a három ugyanazt írja le egyébként, hogy Jézus azt mondja, hogy hogy lehet ő Dávidnak a fia, amikor az ura? Ez egy érdekes kérdés, mi? Erre nem tudtak felelni a zsidók. És az utolsó vacsoráról Máté a következőket írja. Bizony mondom nektek, egyiketek elárul. Sorra megkérdezték, csak nem én vagyok uram, aki velem egyszerre nyúl a tálba. Júdás is megkérdezte, csak nem én vagyok, mester. Magad mondtad, válaszolt. Hát ennyit az utolsó vacsoráról Máté. És amikor elfogják Jézust, akkor a következő. Jézus kísérői közül az egyiknek egyik kardjához kapott, kirántotta, a főpap szolgájára sújtott és levágta a fülét. A Jézus haláláról pedig ennyit ír Máté. 9 óra tájban Jézus hangosan felkiáltott, éli, éli, lama sabachthani. Én Istenem, miért hagytál el engem? No, ez nagyon szép, ezt többen próbálták megfejteni, hogy mit jelent, de mindegy, hogy mit csináltak, Jézus ilyet nem mondott, hogy mit mondott, azt János fogja elmondani. Márk evangélium, 11. vers, a fügefa megátkozása, ugyanaz, mint az előző, a fő parancs, ugyanaz, mint az előző, és akkor a Mesiás Dávid fia szintén ugyanaz, mint az előző. Tehát azért mondom, hogy majdnem szóról-szóra ugyanaz. Jézus bejelenti Júdás árulását. Itt egy kicsit más, mert akkor már Júdás nincs ott. Aki Lukács evangéliuma, ő a
legradikálisabb, nem véletlenül, mert Lukács volt az, aki az apostolok cselekedeteit írta, ugyanis ő volt Saul csicskása. Ő írta le az apostolok cselekedeteit, látni is rajta, mert Péterről egyetlen strófát írtak. Az összes többi Saulról szól, az apostolok cselekedeteiben. Na kérem, ez aztán a nagy húzás, azt mondja. Szeressétek ellenségeiteket, azokra, akik átkoznak benneteket, mondjatok áldást, imádkozzatok rágalmazóitokért, ha arcul üt valaki, tartod a másik orcádat is, tegyetek jót, adjatok kölcsön, és semmi viszonzást ne várjatok. Rendes gyerekek ezek a zsidók, mi? Ők viszik a kamatot. Na kérem, azt mondja, hogy a szamariak nem fogadják Jézust. Ez érdekes. Azt mondja, elhatározta, hogy Jeruzsálembe megy, követeket küldött maga előtt, ezek eljutottak szamariaik egyik falujába, hogy készítsenek neki szállást. De nem fogadták be őt, és most jön az érdekes, Jakab és János, ez két testvér, ezen felháborodtak. Majd meglátjuk, hogy mit ír erről János. De nem veszi észre, hogy a következő helyen meg a következőt írja. Azt mondja, 12. vers. Jézus tüzet hozott a földre. Azért jöttem, hogy tüzet gyújtsak a földön. Mi mást akarnék, mint hogy lángra lobbanjon. Azt hiszitek, azért jöttem, hogy békét hozzak a földre? Nem azt, hanem széthúzást. Ha öten lesznek egy házban, megoszlanak egymás közt, három a kettő ellen és kettő a három. Ezt mondta állítólag Jézus, aki szeretetet prédikált. Érdekesek ezek a zsidó evangelisták. Aztán érdekes, ugyancsak meghazudtolja magát ez a drágaság a 10 leprás leírásánál, mert ugyanis a végére azt írja, hogy amikor meggyógyultak ezek a leprások, csak egy ment oda megköszönni, és a szamariai volt. Érdekes, mi? Az összes többi elment. Itt is a Mesiás Dávid fia című dolog előkerül, és Júdás ugye megjövendeli, hogy elárulja, és csókkal fogja elárulni. És akkor, mikor látták, hogy mi készül, amikor el akarták fogni Jézust, megkérdezik, hogy Uram, kardot ráncsunk. Hát ebből látszik, hogy ez a három evangelista azt se tudta, hogy mit ír le. Jézus halála, Atyám, kezedbe ajánlom lelkemet. Na kérem szépen, ez a három evangélista szövege. És most nézzük Jánost. Azt mondja, 4. vers, Jézus és a szamariai asszony. Uram, látom, hogy próféta vagy, atyáink ezen a hegyen imádták az Istent, mert tudni kell, hogy a szkíták mindig a dombokon és a hegyeken jöttek össze. Ha megnézzük a kerek templomokat itt Magyarországon, azok is mind dombokon vannak. Ti meg Jeruzsálembe imádjátok. Ebből látszik az, hogy ebben az időben csak ott lehetett a Jahvét imádni, Jeruzsálemben, mert ott volt a templom. Sehol másutt nem volt templom. Na kérem szépen, ebben a részben az is benne van, hogy az üdvösség a zsidóktól ered. Na kérem szépen, ez egy irtózatosan csúnya beszúrás, amit a következő versbe észre fogunk venni, hogy miért. A valóság itt eredetileg az, hogy az üdvösség az atyától ered, és nem a zsidóktól. Miért? Azért, mert nézzük majd meg, hogy mit ír a következő részbe, ahol
tulajdonképpen Ábrahámról lesz szó. Előtte még annyit, hogy ugye mikor Jézus bemegy Jeruzsálembe, akkor azt mondják a zsidók, hogy ez valóban a próféta. Mások meg azt mondják, hogy ő a Mesiás. De voltak, akik így vélekedtek, hát jöhet a Mesiás Galileából. Hát igen, mert tudták a zsidók, hogy Jézus nem zsidó. Na kérdez, az üdvösség a zsidóktól ered. Ez a 8. verse Jánosnak. Jézus és Ábrahám. Jézus a következőket mondja itt a zsidóknak. Ha Isten volna az atyátok, akkor szeretnétek engem, mert Istentől való vagyok. Tőle jöttem, hisz nem magamtól jöttem, hanem ő küldött. Miért nem értitek beszédemet? Azért, mert nem vagytok képesek meghallani a szavamat. És most jön a poén. A sátán az atyátok. Kedvére igyekeztek tenni, aki kezdettől fogva gyilkos, nem tartott ki az igazságban, mert nincs benne igazság. Amikor hazudik, magából merít, mert hazug és a hazugság atya. Aki Istentől való, meghallja Isten szavát. Ti azért nem halljátok meg, mert nem vagytok Istentől valók. Na kérem szépen, hogyha az üdvösség a zsidóktól ered, akkor ezek szerint a sátántól ered. Hát ezt mondja Jézus. És nem azt, hogy az üdvösség a zsidóktól ered, azt beszúrták oda direkt, mert az János evangéliumát is megpróbálták meghamisítani. Erre azt mondják a zsidók, hogy Ábrahám utódai vagyunk. Na kérem szépen, és mit mond Jézus? Tudom, hogy Ábrahám utódai vagytok. Ti. Én nem. Jézus mondja. Ábrahám a ti atyátok. Kérem szépen, ezt mondja. Az egyén nem. Örült, hogy megláthatja napomat. 10. vers. A tettek, amelyeket atyám nevében végbe viszek, tanúságot tesznek mellettem. Mégsem hisztek nekem, és most figyeljen. Isten ments! Hát akkor ráébrednének a magyarok a valóságra látni. Mert olyan írja, aki ugyan azt mondja, hogy ott van a szeretett tanítvány, de ennek az evangéliumnak a végén bevallja, hogy ő az. Bizony-bizony mondom nektek, egyikötök elárul, erre a tanítványok egymásra néztek, mert nem tudták, melyikükről mondta. Az egyik, akit kedvelt Jézus, ez ő, az asztalnál Jézus mellett ült. Simon Péter intett neki, és kérte, kérdezd meg, kiről beszél. Erre Jézus kevelére hajolt, és megkérdezte, Uram, ki az? Jézus így felelt, és most figyeljenek, nagyon jó. Akinek a bemártott falatot adom. Tehát nem aki velem együtt nyúl a tálba. Ezt csak a zsidók írhatták le, senki más. Mert nem ismerték a szkíták reguláját, kérem. Annak idején, mikor engem és a családomat a benesi dekrétumoknak következtében kidobtak a hazánkból, a házunkból, elvették a földünket, a erdőnket és mindent, akkor én a családommal együtt az Alföld közepére kerültem, pontosan Hajós községbe. Ebben az időben, 1947 idője, még hatalmas gulyák, csikók és juhok legeltek ott, kérem szépen, és mint gyerek ott tébláboltam a csikósok, a gulyások és a juhások között, és mit láttam?
amire egyébként 65 éves koromban jöttem rá, amikor elolvastam János evangéliumát. Azt láttam, hogy amikor a bográcba megfőtt az ételkére, és elhúzták a leves marcsot a harangok, vagyis a déli harangok, akkor ezek az emberek körülülték ott a bográcsot, és senki nem nyúlhatott a bográcba, csak a számadó. Mert ő volt a főnök, ő osztotta az ételt, senki más nem nyúlhatott oda. Ez azt jelenti, hogy János írta le a valóságot. Tehát nem nyúlhatott Júdás bele a tálba. Jézus adta neki a falatot. Na kérem, és most mi következik? Ez az érdekes. Miután Júdás átvette a falatot, elment. Elment. Nem maradt ott az utolsó vacsorán. Szerintem nem úgy, mint ahogy leírta a Lukács meg a többiek. Nem volt ott az utolsó vacsorán. Ő elment. És amikor elment, ezt János direkt kihangsúlyozza, kérem. Azt mondja, hogy mikor elment Júdás, Jézus beszélni kezdett. Fiaim, már csak rövid ideig vagyok veletek, keresni fogtok, de amint a zsidóknak mondtam, tehát nekik is, ők nem zsidók. Most nektek is mondom, ahova megyek, oda ti nem jöhettek. Új parancsot adok nektek. És most jön a szeretetről a dolog. Szeressétek egymást. Amint én szeretlek benneteket, úgy szeressétek ti is egymást. Arról tudják majd meg rólatok, hogy a tanítványaim vagytok, hogy szeretettel vagytok egymás iránt. Na kérem szépen, miről is van itt szó? Először is, kik vannak jelen? Kizárólag szkíták. Szeressétek egymást. Nem mindenkit, egymást. Vagyis ez nem más, mint a nemzettestvéri szeretetnek az erőteljes kidomborítása. Kérem szépen, nem az ellenséget kell szeretni, nem a fele barátokat kell szeretni, nem mindenkit kell szeretni, egymást kell szeretni a nemzettestvéreknek. Ezt mondja Jézus, de ezt elfelejtik a papok elmondani, kérem. Ez egészen más, mint amit itt hirdetnek, mint amit most is a pápa mondott, hogy engedjétek be a migránsokat, mert hát ők ilyenek. Persze, aztán minket fognak leülni. És akkor még mit mond? Békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Tehát nem tüzet hoztam a földre, meg kardot. A zsidó evangelisták írásai a kettős mércének az alapja. Na kérem szépen, itt írja le, hogy Simon Péter így van leírva, hogy volt egy kard. Ez biztos, hogy az eredeti szövegben úgy van, hogy Simon Péternél is volt kard, mert mind a 11-nél volt. Hiszen előzőleg leírták a Ószövetségbe, hogy mindegyik kardot hordott. És akkor itt, amikor a kereszt alatt vannak, akkor tudjuk meg, hogy kik állnak a kereszt alatt. Azt mondja, Jézus keresztje alatt ott állt anyja, anyjának nővére Mária, és Magdalai Mária, és most jön a poén, amikor Jézus látta, hogy ott áll anyja és szeretett tanítványa, vagyis János, így szólt az anyjához, asszony, nézd a fiat. Aztán a tanítványhoz fordult, nézd az anyát. Kérem szépen, valamit tudni kell a Golgotáról, amikor oda fölengedtek valakit, csak nőket engedtek föl. Férfiakat nem.
Igen ám, de János akkor még 10 éves volt. És a nők és a férfiak ugyanúgy öltözködtek, és ő neki ugyanolyan hosszú haja volt, és nem volt szakálla. Tehát nőnek nézték. Ezért lehetett ott, és ezért tudja azt, hogy mit mondott Jézus utoljára. Nem mondta azt, amit ezek leírtak, hanem csak ennyit. Beteljesedett. Kérem szépen, ez az igazi rész, nem azt mondom, hogy az igazság, ez a valóság. Mert tudni kell, kérem, hogy az igazság és a valóság között óriási szakadék van. Az igazság egy szubjektív valami, amit az emberek hoztak létre, és az igazság annyiféle, ahány ember van. De a valóság csak egyféle, kérem. A valóság objektív, embertől független. Úgyhogy ez a lényeg. Ugyanis arról van szó, hogy a mi igazságunk nem igazság, hanem valóság. Tehát az, hogy a Kárpát-medence a mi őshazánk, ez valóság, kérem, nem igazság. Igazságnak csak ezek mondják, akik elrabolták tőlük. Na kérem szépen, és most áttérünk az utolsó részre, az apostolok cselekedeteire. Kérem szépen, Saul már fiatal, egész fiatal korában is nagyon üldözte a Jézus hívőket, nem a keresztényeket, mert a keresztényeket ő hozta létre. A Jézus hívőket. Az első, hogy úgy mondjam, vértanú, az István volt. Akit ő követtetett meg, kérem szépen, ott állt, és megkövetkezett. Utána pedig a Sanhedrin szolgálatába állt, és a Sanhedrin, vagyis a papi katonasággal működött, a Jézusi hívők ellen. Azt kell róla tudni, hogy egy képzett pap volt, tehát nagyon jól ismerte a papi dolgokat, meg a körülötte lévő történelmi dolgokat. Ezért tudott aztán beférkőzni Jézusnak a tanítványai közé. Kérem szépen, az, hogy ő megvilágosodott a damaszkuszi úton, az egy szép kis mese. Nem az volt a lényeg, hogy megvilágosodott, hanem az volt a lényeg, hogy miért jött ő rá erre az egészre. A következőre jött rá, ami sajnos a szkítáknak egy nagyon nagy gyengesége. Rájött arra, hogy a szkíta népeket kívülről nem lehet legyőzni. Csak úgy lehet legyőzni őket, ha bemennek közéjük és átveszik a vezetést. És ezt csinálta Saul Pál. Beférkőzött közéjük. Erre jött rá, nem a damaszkuszi úton, mert ő ott soha nem járhatott, ugyanis tudni kell, hogy ekkor már a Damaszkusz és az egész Szíria az római fönnhatóság alatt volt, egy másik tartomány. De a rómaiak nagyon ügyeltek arra, hogy az egyik tartományból a másik tartományba az ott lévő saját katonaság, itt például a Sanhedrini katonaság, nem mehet át a másik tartományba. Mert ha ezt megtették, akkor lemészárolták őket, mint a vadakat. Tehát nem lehetett átmenni. Ilyen nincs, hogy ő elment a szíriai templomba. Nem. Nem is volt egyébként. Mert 70 előtt, sőt az első század előtt egyáltalán nem voltak ott zsinagógák. Tehát ez egy mese. Ő ha elment valahova, Kumránba mehetett, de máshova nem. De nem ez volt a lényeg, ő rájött arra, hogy be kell férkőzni a tanítványok közé, és át kell venni a hatalmat.
Ez egyébként az apostolok cselekedeteinek az egyik részébe, amikor Péterrel összeszólalkoznak, nagyon pontosan le van írva. Mert Péter ugyanis Jézus tanításait követve azt mondta, hogy a pogányokat kell megtéríteni, de nem megtéríteni, hanem megtanítani, mert Jézus soha nem mondta azt, hogy térítsetek. De még a zsidó evangelisták sem merték ezt leírni. Azt írták le, tanítsatok. Téríteni csak Saul térített. Illetve próbált, aztán később van ő magása. Kérem szépen, ő Róma felé törekedett, mert minden áron azt akarta, hogy Rómában legyen a keresztény, az ő általa elképzelt keresztény vallásnak a központja. Hát ő ideje alatt ez nem jött létre, de később létre. Viszont 8 apostol volt, amelyik nem Róma felé ment, hanem a Pártus birodalomba vagy attól keletre. Kérem, ez a 8 apostolban a magyar szent koronán. Sokan kérdezték, hogy miért csak 8. Hát azért, mert ez a 8 volt az, aki a nemzet testvéri feladatokat elvégezte. A többi nem. Ez Péter és András, János Bertalan, Tamás Jakab, Fülöp és Pál, kérem szépen, ez nem Saul Pál, hanem a másik Pál, Simon. Kérem szépen, a nikeai zsinat 325-ben. A zsidó származású Epifánius fölpap erőteljes rábeszélésére kanonizálta az Ószövetséget és az Újszövetséget. Kérem, a kanonizáció azt jelenti, hogy minden szavát ennek az írásnak, Isten szavának kell elinni. Na hát higgyék el. Igencsak hazug Isten lehetett ez. Össze-vissza hazudozott. Ilyen szépen, ugye, 305-ben a zsidó keresztény papság Nagy Konstantinnak nevezte el azt a Konstantin császárt, aki álomvallássá tette a sauli kereszténységet. A nikeai zsinat nem csak arról híres, hogy egyszerűen kanonizáltak, hanem arról is híres, hogy kizárták a többi keresztényeket ebből a körből. Méghozzá eretnekeknek nyilvánították őket, akik nem úgy hitték el az egészet, ahogy ők mondták. Ebből jött aztán ki az inkvizíció. De az inkvizíció alapját már letette Saul Pál. Méghozzá hogyan? Itt le van írva, hogy hogy térül meg egyebek, de nem ez a lényeg. Nem ez a lényeg, hanem a lényeg a következő. Mikor már ő megtért és elkezdett beszélni, először is kinyilvánította, hogy ő Jézus apostola. Nem mondta ezt neki senki, Jézus sem mondta, ő kinyilvánította. Tehát ugyanúgy, mint ahogy a Sanhedrin 600 körül kinyilvánította az Ószövetséget. És ekkor mi történik? Ír a Galatáknak egy levelet, kérem, tessenek figyelni nagyon. Csodálkozom, hogy attól, aki meghívott titeket Krisztus kegyelmére, ez a Krisztus, erről a Krisztusról még majd szólok egy pár szót,
ilyen hamar átpártoltatok egy másik evangéliumhoz, jó lehet, nincs más. Legfeljebb néhány ember akad, aki megzavar titeket, és igyekszik elferdíteni Krisztus evangéliumát. És most figyeljenek. De ha akár mi, akár egy mennyei angyal más evangéliumot hirdetne nektek, mint amit mi hirdetünk, átkozott legyen. Hoppá! És akkor a korintusziaknak is ír egy levelet. Ugye ezt nem mondják el a misénapapok. Leszámolás az ellenfelekkel. Most az embernek kinyílik a bicska a zsebibe, amikor ezt hallja. Így megcáfoljuk az ellenérveket, és mindazt, amit Isten megismerése elé akadályként tornyosul, minden értelmet hatalmunkba ejtünk, és Krisztus iránti hódolatra kényszerítünk. Készen állunk arra is, hogy minden engedetlenséget megtoroljunk, mihelyt a ti engedelmességetek tökéletessé válik. Érzi be, ez az inkvizíció alapja. Jézus ilyet egyáltalán nem mondott. Jézus szeretetet hirdetett. Ő a Jahvéi Isten dolgait adja itt elő. Azt mondja, Krisztus Pál, Krisztus Jézus szolgája meghívott apostol. Ki a fene hívta őt fel? Egyáltalán. Mert érem szépen. Hát erről szól a Biblia. Köszönöm, hogy meghallgattam.